Ez a fa is elkelt a nyíregyházi búzatéri piacon, ahol a lucfenyő méterenkénti ára átlagosan 4000 forint. Ennek akár duplájába is kerülhet a Nordmann fenyő, az ezüst és a Colorado tűlevelesekért pedig 6000 forintot fizethetünk méterenként. Szerintem a nagyot, a fiatalabbak a nagyot lucort inkább, a pénzes emberek, a műzék azok normandokat. Hát az idősebbek azok maradnak a kis apró lucoknál, mert ez az illat meg ez a hagyomány. Változó. Továbbra is kelendőek a gyökeres fenyőfák, bár nem mindenki tudja pontosan, hogyan kell gondoskodni ezekről ahhoz, hogy valóban életben maradjanak az ünnepek után. Első lépésben a szakemberek szerint még a díszítés előtt érdemes megöntözni a fát lehetőleg állott vízzel. Ahogy leeltelt a nap, mondjuk az első, második vagy harmadik nap, ki milyen, akkor szépen leöltöz, kivinni hűvösre, nem rögtön hidegbe, olyan helyre tenni, ahol ilyen fokozatosan lehűl szépen, és akkor ott tárolni, vagy olyan fél hűvös helyen, aztán utána kivinni, attól függ mekkora a gyökérzete, kiásni egy 50x50x50-es kockagödröt, ha van a környéken fenyőfa, annak az alján lehullott lomb, ez a tűlevelek, abból szedni szépen a lapföldet, ebbe körbe szórni, kivenni a műanyagból, megvagdalni a zsákperemet, kibontani, ha megvan kötve, szépen beletenni, és plusz még ezzel a fenyőfa alól szedett tűleveles földdel, avval beszórni szépen. Az úgynevezett földlabdás fenyő ültetésekor szakemberek szerint a rendszeres öntözés és kiszoktatás mellett fontos kideríteni, hogy a kifejlődött fa várhatóan mekkorára fog nőni, mivel 10 éven belül a kert hangsúlyos növényévé válhat. Akik környezettudatos ünnepekre vágynak, de nem szeretnék saját kezüleg elültetni a karácsonyfát, azok leadhatják fájukat a Nyírvévé hulladék udvaraiban, ahonnan később egy újonnan kialakított fenyőligetbe kerülnek.